egy új technológiát próbálunk ki, ez az AgroSolution technológia, amikor a kultúrnövényi, jelen esetben a kukorica 4 leveles állapotában juttatjuk ki a hatóanyagot. Nagyon szigorú a technológiai előírás, a haladási sebesség kb. 10 km/h, a nyomás az 8-10 bár, és a fúvóka méret 0,4 mm. A 2013 gazdasági évben 200 hektár kukorica vetésterületen gazdálkodom, ebből 50 hektárt széndioxidos kezeléssel kezeltünk. Mint látjuk, ez a kukorica jóval szebb, jóval nagyobb, mint az előbb a kontrolltáblában néztük. Nem fog menni. Keményen küld. Oda küldjük. Nem baj volna, hogyha így vennénk ki. Ez a jó. Ez a jó. Ez a jó, ez a jó. Így vigyük ki. És hogy látjuk, hogy a föld tartja, a gyökérzet tartja a földet. Hogyha ezt megnézzük, legalább 2-3-szorosan nagyobb a gyökérzóna. Természetesen ezzel ugye azt igazoljuk, hogy nagyobb gyökérzet több vizet, több tápanyagot tud fölvenni, és ezzel intenzívebb a növekedése. Ígéretesnek látszik a 2013 az idei évi termés, de ugye ne kiabáljuk el előre, mert még nagyon sok éjszakát kint fog aludni ez a növény, mert ugye ez a kukorica nem kapott AgroSolution-t, kezelést, nem fejlődött úgy ki a gyökérzete, nem alakult ki akkora szártömeg, ami életbe tudná tartani még az alsó leveleknek is a zöld állapotát. Az AgroSolution-nel kezelt kukorica táblában teljesen más képet látunk. Látjuk, hogy a növénynek a levélzete haragos zöld, a csőképződés tökéletes, mint látjuk, egy-egy száron 2 cső bekötött. Mind a 2 cső szemet termel, és mind a 2 cső kötése megfelelő, tökéletes. Meg is nézzük ezt, hogy az AgroSolution-nel kezelt kukorica termése egészen más képet mutat. Ennek a növénynek a széndioxidos kezelés eredményeként alakult ki ilyen haragos zöld színe, ilyen szép cső, telített cső, szármagasság, ugye látszik, hogy az előző, a kezeletlen területhez viszonyítva sokkal nagyobb a zöld tömeg, magasabb a kukorica, egészségesebbek, teltebbek a csövek. Ez egyértelműen a széndioxidos kezelésnek a javára tudható be. Tehát nagyobb a cső, a szemek teltebbek, míg a kezeletlen területnél már látszik, hogy tehát a szemek aszaltak, tehát már látszik a aszálynak a nyoma, ezen a szemen például. Míg ezen a kukoricacsövön, a széndioxiddal kezelt csövön a szemek teltek. Ilyen körülmények között én még ennek a termésnek is örülök. A pillanatnyi méréseink szerint ennek a táblának az átlag hozama 6,4-6,5 tonna per hektár körül van. A nedvesség tartalma 14%. És itt látjuk az aszálynak a nyomát. Tehát a szemnagyságok az átlagostól kisebbek, a csutka aránya itt látszik, hogy nagyobb, tehát vastag a csutka, kicsi a szem. Itt vagyunk Badár Imre AgroSolution-nál kezelt kukorica tábláján. Kérem, mondja el, mit kell tudnunk erről a területről? A képek önmagáért beszélnek. Látszik, hogy itt a kukorica fejlettségi állapota az előzőhöz képest lényegesen jobb.
Tudni kell, hogy ez a kukorica ugyanakkor lett vetve, ugyanazt a kezelést kapta, kivéve ugye a AgroSolutions plusz kezelést kivéve, tehát az volt a plusz, és látszik, hogy sokkal fejlettebbek a kukoricacsövek, sokkal jobban kifejlődtek a szemek, sokkal zöldebb még a kukoricaszár is. Nékem az a tapasztalatom, hogy a AgroSolutions-nál kezelt kukoricatáblán nem látszanak úgy az aszálynak a nyomai. A kezelt területen a kukoricának a stressztűrő képessége, a szárazságtűrő képessége, a hő hatás, az a nagy hőmérséklet, ami légköri aszály, ami a nyáron volt. Ezt a táblát nem viselte úgy meg, sokkal jobban fejlődött. Hozzáfogtunk hétfőn a kezelt területnek a betakarításához, és a mért eredmények alapján plusz 1 tonna, tehát a 8,4 tonna per hektár termés meg lesz. Ez már látjuk, hogy megvan, tehát a betakarítás során ezeket az eredményeket mérjük.